Folytatjuk. Gorgó, gyere ide. Igen, főprofesszornő. Hozd ide zsenyettet. Rendben, főprofesszornő. Itt van főprofesszornő, ha magára hagyom neked. Ja. Igen, főprofesszornő. Jöjjön ide. Kérlek, zárd be a kijáratot. A hátsó kijáratot. Zárva. De nézd meg. Biztos? Igen. Aj, nem hiszem el. De egy kicsit pihenek. Ezt a családot megkapod. Lányok erre. Jaj. Nocsa. Ki vagy te? Tudhattam volna, hogy nem kell kotnyáskednünk. Szia, ne haragudj, lehetünk barinők? Hát, hogyha segítetek megszokni. Rendben. Nem hitt bennük. Ők hülyék, tudósok. Mint mi voltunk egyszer. Akartál lenni is tudós. De gyertek be gyorsan. És akkor mindenkit megmenthetünk, aki itt lakik, kivéve a főnököt. Van főnökötök is. Igen, őt meg akarjuk ölni. Mindenki már beleegyezett. Kotnyásak. Na mindegy, menjünk. Jó, gyertek. Halkan. Gyere már! Zsonya, Igen. kik azok mögötted? Segítenek megszokni. Biztos? Igen. Jaj. Igen. Ezek kik mögötted? Segítenek ugye megszokni. Ezt már mondtad. Tudom. Más? Más nincs. Akkor vissza az árkádba. Miért? Hol a főnök? Akkor meg tudunk szokni. Menjél vissza az árkádba. Jaj, na csak. Ön ki? Ez mi? Egy Iskolás kislányok? segítenek ugye megszokni, hogy nem kelljen itt dolgoznunk. Segítenek megmenteni a családunkat. Valójában lehet, hogy nem. Miért? Csak kihasználunk titeket. Hogy? Hogy megtalálják, mondom, az apjukat, vagy valami. Ki lakik itt? Nektek. Itt már senki. Mindenki eltűnt. Jó, akkor gyertek velem. Várjatok! Gyertek. Jövünk. Jézus! Mi ez itt? Nekem mondd már meg. Ez itt mi? Ezek kérlek szépen alakváltók. Te nem is tudsz róla. Jó. Úgyhogy ne szólj. Megszállták az alakváltók a birodalmunkat. Nem semmit nem minden összeleitek? Nekem nem. Tudod, úgy néz ki, mint egy osztálytársunk. Mindkettő. Oké, nem azt kérdeztük. Vannak gyerekeink. Neki nincs. Neki sincs. Szeretnénk őket viszont látni. És most felrobbantjuk az egész zárkát. Velük együtt. Nincsen itt már senki. Úgyhogy kifele innen. Gyerünk. Gyertek. Ki fogjuk őket dobni, jó? Benne vagy? Ki kell őket innen dobálni. Gyere.
így jártatok, és szerencsétlenek. Nem értem őket. Szégyen ez az egész labor. Hol vagyunk? Mi ez a hely? Ez Lucy háza, tehát komoly. Legalább hazaértünk. De úgy volt, hogy meghaltál. Ne ijeszgess minket legközelebb. Csak elaludtam, mert fáradt voltam. Lehet megsérültek. Akkor szedjük ki őket. Azt. Nem is ismerek innen egy csomót. Hát, én csak a lányom vagyok, ide. Ezt elvágjuk innen. Kriszti. Jó, lélegzik. Ez a pelikán, ez kinek a gyereke? Nem tudom, szerintem szülő. Velünk volt. Emlékezz vissza. Jó. Lélegzik. Ki ez a hangja? Jó, lélegzik. Lélegzel. Jó, vagy kicsi. Jó, lélegzik. Jól vagytok? Igen, apa. Mindannyian? Jaj, még szédülsz, ugye? Igen. Jó, na. Mindenki haza tud innentől már sétálni. Ti menjetek haza. Jó? Na, hazaviszem őket. Gyertek. Én hol legyek? Ahol laksz. Jó. Mit fog nektek mondani anyátok? Nem tudjuk. Megmentettünk, az a lényeg. Hol voltatok? Szia, drágám! Anya! Szia, drágám! Szia, nem szégyelled magadat, hogy eltűnsz évekre, és csak most jössz vissza? Mi? Elraboltak. Jó, lányok. Igen? Miért nem szóltatok? Hogy? Hogy apátokat mentitek meg? Miért? 2 hét szabadfogság, nem érdekel. Lucia hol van? Lányok, mondjátok már. Nem sokára jön. Vagy hát a házatoknál. Köszönöm. Szia, Bella. Miért vagy ilyen bunkók a gyerekekkel? Aj, te mondod. Visszajössz 20 év után. Nem tettek róla, hogy elfogtak. Lányok lassan végeznek az iskolával. És? Ennyit érdekel téged? Hogy milyen egyetembe mennek? Van pénzünk. Elég, nem? Neked biztos. Mert te nem laksz velünk. Miért? Mert a házat én fizetem 20 éven keresztül. És? Tűnj el a házamból. Jó, egyik gyerek az enyém, másik a Jó. tiéd. 2 év marad. Jó. Igen, jó Kop-kop. volt. Ki az? Én bejöhetek? Gyere. Az, hogy el fogok innen költözni, és valamelyik kötökkel magamat. Én nem. Apa. Igen. Az, hogy eltűnsz 20 évre, és mindjárt lassan dolgozunk, szó szerint, lassan gyerekeink vannak, te meg itt hagysz minket, szó szerint. Muszáj volt. Apa, Meg kellett őket állítani. Ja, sikerült? Igen. Tényleg? Igen. 20 év után. Akkor ki jön velem? Én biztos, hogy nem. Én igen. Itt laksz, Lucia? Igen.
Rendben. Kicsi, maradj egy kicsi ideig, jó? Oké. Majd gyere haza. Jó. Minden rendben. Lányok. Igen. Igen. Krisztina. Igen. Igen. Te nem mondom most. Jó. Neked ez most nem szól. Lucia. Igen. Kis drága fia. Igen. Hogy merték te itt hagyni engem? Megmentettük csak apát, amire te nem voltál És képes. elmentetek. Igen, amire te nem voltál képes. 20 éven át. Összegyűjtöttél mondjuk annyi embert volna. De te nem. Te veszélybe sodortad a tesód életét. Ő ment oda. Mégis él. Igen, de mi van, ha baj esett volna? Mi baja? Talán meghal? Menj be egy Meghaltál? kicsit szívem, jó? Rendben. Nagyon hülye vagy, kicsim. Te mondod. Legalább annyit mondj, hogy mit láttál. Tudósokat. Meg minden. Igen. Igen. Sziasztok. Ki vagy te? Anya? Ő az apád. Ő. Szerinted? Aki engem be akart szárni. Ő. Igen, Lucia, meg kell értened. Démon vagyok. Aha, persze. Szívem, te elbe akartad zárni. Csak azért, mert főnök kérte, és nem? Aha, persze. Lucia, csönd! Itt maradsz! Csak is azért, mert a főnököm kérte. Biztos? Igen. Másért nem? Másért nem, de a főnököt megöltük. Kérdezhetek? Persze. Most ne. De. Igen. Mi történt a klónokkal? Nem tudjuk. Fölrobbantottuk, és Micsoda? azért, hogy ne kelljen többet tudósok lennünk, mert hogyha megtalálják, akkor újra ez elkezdődik. Mit csináltál, drágám? Ártatlanokat öltél? A lakváltók, ők túlélnek mindent. Viszlát? Szia. Viszlát. Túl Muszáj. mindent? Igen. Biztos? Igen, a zuhanást is túlélték. A lányok elől végig titkoltam. Mit? De az üzenetedet megkapták. Ha az a te üzeneted volt. Igen. Miért üzengetsz a lányainknak? Krisztina is megkapta. Minden lány megkapta. Mert ők még csak gyerekek. Ők nem tudják, hogy mi az. Te hívtad szó szerint oda az összes gyereket. Muszáj volt, segíteni akartak. Tényleg? Igen. Egy rendes iskola napon voltak. És te rájuk írtál. Igen. Miattad vesztem össze a lányommal. Jó. Miattad veszett össze mindenki a családjával. Mi, hogy miattam? Mi? Jobb az, hogyha nem élünk? Ismered Bellát. Igen. Jobb az, hogyha nem élünk? Csönd. Ha? Ismered a párját, ugye? Igen. Akit elfogtál altatóval. Miattad vesztek össze. És ezért most szétváltak. És? Miért jöttél haza? Még inkább haltam volna meg. Miattad? Robbantottad volna a famódat is. Akkor menjél. Szétvallom Apa? talán. Igen. Kérdezhetek? Igen. Igen. Én miért nem vagyok démon? Azért, mert én sem vagyok. Úgy, ahogy anyád se. Te csak beadott démon vagy? Igen. Miért nem mondtad el? Már. De Lucy után. tudom. Azt se tudod, ki vagyok. De a Nem fiam maradtál vagy. születésemről. Muszáj És volt. amúgy lány vagyok. Nem fiú. Nem. Luciát is, amikor megszületett, elvittem a... 19 éves. Nem láttam, hogy megszületett. Miért? Nem. Tényleg. De akkor is.
Láttam a képeket róla, meg minden. Rólam nehezen láttad. Nem rólad. Luciáról. Anya tudta, hogy tudós vagy? Tudta. Biztos? Igen. Túl sokat titkolózol. Jó, láttam a képeket. Luciát este elrabolta, még kicsi volt. És akkor változtattam át démonnál. Minden este elloptam. Barátai barappal lényeg a démon erő? Igen. De most menj el. Igen. Jól vagytok? Igen. Aha. Van egy bevállalni valónk. Igen. Nem fogunk már egy iskolába járni, mint az 5-en. Mert Igen. Miért? Pajti elköltözik. Miért? Már. Mondd el nekik. Ma apával is szeretnék lenni. Mindenki az apjával akar lenni. Én nem, amúgy. Én se. Én apával vagyok, mert mi összesebeztünk. Állítólag ő engem látott is. Legalább a ti apátok nem tudós. Mi van? Enyém is ez, de nem tudok róla semmit. Apád tudós. Igen, hazállított 20 év után. És aztán elkezdett minket cseszegetni. Minket is amúgy. Csak Pajti, én naív. Kinek mondta valamit az alakváltókról? Hallgatóztam, állítólag felrobbantották a helyet. Mi van? Tényleg, már meg is kérdeztem. Mondta az apád. Hello? Ti kik vagytok? Szerinted? Ja? Jaj. Drágám, még mindig nem vagy szép. Most ez igaz? Kicsit a hajad el van borzolva. De ti mit kerestek itt? Sztorik van nektek. Mi? Az apáitokról. Igen. Hívjátok ide őt is. Tudnia kell valamit. Pajti, Mi az? ide! Jó. Olyanokat fogunk mondani, amik biztos, hogy nem fogjátok meg az apáitoknak megbocsátani. Mert Már. apáitok akarta bekerülni abba a izébe. Ez igaz. Ők is tudósok akartak lenni. Apánk nem akarna tudós lenni. Hát, a miénk se. Ennyivel Egy az apánk volt. van, te hülye gyerek. Ja, inkább akkor elmegyek. Cső, nem fogsz hiányozni senkinek. Lucia, te apád is tudós, ugye tudod? Tudom. Tudjuk. Azt is tudnatok kell, hogy direkt robbantott fel minket. Mi van? Mi? Hogy a ti apátok is meg akar minket ölni már egy csomószor. Nagyon sokszor. Azt a... És azt mondta, hogy ha megtalált titeket, elvesz az anyátoktól, és megöl titeket. Egyesével. Vigyázzatok a szüleitekkel. Erős démonokról beszélünk. És akkor Pajti? Enyém kedves. Ezt csak hiszed, Krisztina. Ezt csak hiszed. Mi most eltűnünk. Az komoly. Ezt Pajtinak is tudnia kell, nem hallhat meg. Még úgy hallgatnánk. Hát mondjuk az igaz. Állítsuk meg a szüleiteket. Hogy? Brutál erősnek mondjuk, de... Mondjuk valamelyikünk elszakik. Már megint. Na, mondjad. És ugye elszakik, és utána megy Pajtiékhoz, amikor az apja elmegy, mit tudom én, hova Te mondjuk mész. kajálni, akkor elhozzuk Pajtit, amikor ő alszik. Na, Elmegyünk mindannyian. Egy ember nem él sokat. oké. Rendben. De még nem indulunk. Jó, Mi megdumáljuk a tervet. jó. Bejöhetek? Igen. Hol van Pajti? Itt
vagyok. Gyere, Jövök. kezd csomagolni, jó? Oké. Nem jössz ki, Kéti? Nem. A barátaid nem akarnak átjönni ma? Nem. Nem. Apa, menjünk már. Menjünk. Meg kell mentenünk. Igen. Miért Megali? De hogyan? Nem tudjuk, hol lakik. Én tudom, hol lakik, apám. Ja, akkor menjünk. Krisztina is tudja. Igen, menjünk. Szó szerint ott Gyertek. mentetek fel. Ah, Én nem félek. amikor odaértek. Gyere, kicsim. Jövök. Beszélünk, gyere a konyhába. Jó. Itt lakik? Igen. Tudom. Akkor menjünk. Oh. Halkan. Már csak itt lenne, apa. Akkor itt vagyunk? A terv az. Bemegyek, megadom magam, hogy én is szeretnék ide jönni hozzá. Lucia bejön, Megali, vagy megpróbálod, erősebb démon, mint én. Azt tudjuk. Nincs itt az apád? Sajnos nincs. Benned is lappang démoni erő. Lehet. De akkor bújjunk el. Valaki. Segítek. Apa, Igen. jöttem hozzád. Jó, innen el fogunk költözni, csak úgy szólok. Rendben. Már visszaadlak látanyátoknak. Hé, ezek ezekkel. Mi az? Mit akarsz? Tudjuk, mi a dolgod, apa. Mi? Hogy megöld az egyik Hagyjátok már békén. pajti mánya közeléből. Miért? Kár volt, hogy nem volt ott a sztorina. Aha, persze. Kés van nála. Nincs is nála kés. Nézzétek már. Ő az apánk. És lehet az anyád is. Látom. Menj hátrébb, Pajti. Na, Pajti, állj már le. Ez nagyon unalmas, amit csinálsz. Ez az állandóan duzzogás, meg ilyenek. jaj. Én legalább szeretem apámat, nem úgy, mint Katie. Én apát gyűlölöm. Gyűlöljed. Tudjuk, mit akar. Mit? Mondjad. Meg akar ölni. Aha, persze. Miért ti elhiszitek az alakváltóknak? Menj hátrébb. Nem, Pajti, állj hátrébb. nem. Attól még, hogy ezt képzelitek apámról. Attól még lehet, hogy nem olyan, mint ti. Álljatok le. Ebből semmi nem volt igaz, ugye tudjátok? A robotokat csinálta belőlünk. Látod? Ugyanolyanok vagyunk. Miklónak nem sebesülünk. Jaj, akkor csak robotok voltak. Most komoly. Apátok soha nem akar tudós lenni, magátok került oda. Bella. Ahogy hallottam, Igen? egész végig rád gondolta a tömlőcben is. Uh-huh. Meg a gyerekeidre. Jó. Bocsáss meg neki. Lucia. Az apád nem direkt robbantott fel, hanem már megölte a főprofesszornőt. És azért. Katie. Igen. Apád annyit hallott rólad. Amennyit Pajtiról nem. Látjátok? Lehetnétek jó család is. Na srácok, semmi nem tart örökre, Igen. és amúgy szeressétek a szüleiteket. Ez a Igen. tanulsága ennek a résznek. Igen. A következő részben folytatjuk. Igen, sziasztok! Folytatjuk.